Kedves Anna és Gyuri! Az álmok valóra válnak, ám az élet sokszor felülírja vágyainkat. Ilyen volt Annáé is, ugyanis ő kicsiként megálmodta a hercegét, aki valóra is vált, csak éppen nem fehér lovon szőke hajjal érkezett, hanem piros biciklin, barna hajjal és matematika feladattal. Anna akkor már tudta, hogy nem és nem fog fiatal srác előtt matekozni. Ám a sok tiltakozás ellenére mégis azzal foglalkozott, hogy a legjobb formáját hozza, szép legyen a haja, és a ruhaválasztást is jól átrágta. Innentől kezdve pedig minden jött magától. Az egyórás matekórák elnyúltak 2-3 órára is, ahol egyre kevesebb matematikai kifejezés hangzott el, és csak azt vettétek észre, hogy valami megváltozott bennetek. Ám Gyurinak volt egy nagyon fontos szabálya, ami miatt 2 évbe telt, mire megtörténtek az első lépések. Ezután pedig minden megváltozott. Jött a sok szép közös emlék, és mindazok a történések, amik meghatározták a kapcsolatotokat. Ilyen volt, amikor Gyuri felköltözött Pestre, majd az összeköltözés, az eljegyzés, az esküvő és egy újabb költözés, de már a saját közös otthonotokba, ahol férj és feleségként lesztek. Rengeteg harcot megvívtatok, sokat kellett tanulni magatokról és egymásról. Ahhoz, hogy ez a szövetség és ez a szerelem, ami köztetek van, soha ne érjen véget. Kijelentede Molnár Anna, hogy az itt jelenlévő Majoros Györggyel házasságot kötsz? Igen. Kijelentede Majoros György, hogy az itt jelenlévő Molnár Annával házasságot kötsz? Igen. Köszöntsétek egymást az első hitvesi csókkal!